Szeretettel köszöntök mindenkit, én Nagy Eszter vagyok, a NIPT by Gene Planet képviselője. A NIPT egy összefoglaló név, tehát egy rövidítés, a non-invazív prenatális szűrőteszt összefoglaló neve. Ez egy DNS alapú szűrőteszt, ami teljesen veszélytelen mind a kismamára, mind pedig a babára nézve, hiszen egy kémcsővér elég hozzá. Többféle szűrővizsgálat elérhető ma Magyarországon. A különbség a vizsgálatok pontosságában és a vizsgálatok mögött lévő háttérben, technológiai háttérben van. Az egyik ilyen szűrőteszt a kombinált teszt, ami egy hormon alapú kockázatbecslő teszt, ahol figyelembe veszik az ultrahangparamétereket, a vérben mért hormonokat és az édesanyja életkorát, és ebből adnak egy becslést. Ezzel szemben a NIPT egy tisztán DNS alapú szűrővizsgálat, ami az anyai vérben keringő magzati DNS-t méri, és ebből egy akár 99,9%-os pontosságú eredményt ad, hogy van-e kromoszomális eltérés a magzatnál, mint például a Down-szindróma. Először is szögezzük le, hogy nincs rossz NIPT-teszt. A különbségek a vizsgálatok számában és a teszt érzékenységében mérhető. A NIPT by Gene Planet a Magyarországon elérhető tesztek közül árértékarányban a legjobb jelen pillanatban, emellett a legérzékenyebb is. A 3 megabázis kifejezés jelenti a teszt pontosságát. Minél nagyobb ez a szám, annál kevésbé pontos a teszt. A 3 megabázis az egy nagyon nagyfokú pontosságot jelent. Ezt úgy képzeljék el a kismamák, hogy ez olyan, mintha egy mikroszkóp alatt néznénk valamit. Ezzel szemben a 7 megabázis például olyan, mintha csak nagyítóval, csak hogy érzékeltessem a különbséget. A minta már másnapra a laboratóriumban van, a vérvétel után, és a kismamák nagyon gyorsan, akár egy héten belül is eredményt kaphatnak. Ha pedig valaki pozitív eredményt kap, akkor sem engedjük el a kezét. A vizsgálatdíja tartalmazza a teljes megerősítő procedúrát, amire a budapesti partnerünknél, a Rózsakert Medical Centerben kerül sor. Ennek az értéke akár $500 000 is lehet, vizsgálatoktól függően. Röviden erre az a válasz, hogy nem. Vannak olyan kromoszomális rendellenességek, mint például a Down-szindróma, ami a kismama életkorával ennek a valószínűsége egyenesen arányosan nő. Viszont ez nem igaz a delíciós és duplikációs szindrómák esetében, ami sajnos nem függ életkortól, tehát akár 20, akár 40 éves kismamánál is kialakulhat. Tehát összességében elmondható, hogy a NIPT-teszt minden kismamának javasolható, ajánlható. A NIPT by Gene Planet tesztjei a várandóság 10. hetétől elvégezhetők. Felső határa nincs, de azt nem szabad elfelejteni, hogy a magyarországi törvények értelmében a 24. hétig lehet befejezni egy terhességet, hogyha bármi probléma felmerül, ezért a 18. hétig szoktuk javasolni ennek az elvégzését. Többféle csomag közül választhatnak a kismamák a NIPT by Gene Planetnél. A legújabb és legmagasabb csomagunk a prémium csomag, ami több mint 400 eltérést szűr. Ez a Pro plusz Mono csomagokból áll. Ezt akkor szoktuk javasolni, ha az apa 40 év feletti, ugyanis a monogénes eltéréseket az apa magas életkora válthatja ki, illetve generálhatja. A legnépszerűbb csomagunk a Pro csomag, ez több mint 200 eltérést szűr. A középső csomagunk a Standard csomag, ami a 3 alapszindrómát és nemi kromoszóma rendellenességeket vizsgálja. Az alapcsomagunk pedig a Basic, ami ezt a 3 alapszindrómát, a Down, az Edwards és a Patau szindrómát vizsgálja, illetve minden csomagunkhoz hozzátartozik a magzat nemének meghatározása, illetve kiegészíthető szülői hordozósági szűrővizsgálatokkal, mint a cisztás fibrózis, illetve az SMA szűrés.